Hát hölgyeim és uraim, ilyen kis zenés műsort is hoztunk, mert nem úgy van ám, hogy a Bili bácsi más se csinál, csak vedeli a sört a rózsapresszóba, hanem ő tud énekelni is. Én is tudok énekelni, csak nekem kincs van a torkomban, és attól nem megy olyan könnyen, ezért én nem is próbálkozom vele. Hölgyeim és uraim, annyit szeretnék elmondani, hogyha esetleg Bili bácsinak a műsora elnyerné az önök tetszését, ami minden bizonnyal így lesz, akkor Bili bácsi volt olyan kedves, és néhány CD-t hozott itt eladásra, amit ő számla ellenében nagyon szívesen mindenkinek dedikál, majd nagy tisztelettel, ezt mindenképpen mondta, hogy ezt mondja el. A CD-ben egyébként az a jó, hogy újraírható. Tehát, hogyha valakinek nem tetszik, ne adj Isten a zene, akkor bármit rávehet, Deep Purple-t vagy Pink Floyd-ot is. A lényeg az, hogy itt van a CD, és van belőle elég sok ahhoz, hogy esetleg a Bili bácsitól egy autogramot, ami 100 év múlva rengeteg pénzt fog érni, eltegye emlékbe. De mielőtt a mi drága Bili bácsik visszajönne, engedjék meg, hogy az előbb már korábbiakban látott Rátori Kriszta és Power Kriszta egy kis bemelegítésként elvarázsolja őröket néhány örökzölddel és örökbecsű számmal a színpadon Power Kriszta és Rátori Kriszta. Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit, így van, mi olyan 2 óra körül már itt voltunk önökkel, illetve a gyerekeknek próbáltunk valamiféle produkciót előállítani a gyerekekkel, hiszen egy interaktív gyerekműsor volt. Volt, aki itt volt délelőtt? Az igen, az jó párat fel, akikkel megtanult betárni. Nem, akkor azt nézem, hogy azért a többsége nem tudja, hogy kik vagyunk, úgyhogy szeretnénk ezúton is bemutatkozni. Várkonyi Andrással és Erkárpáti Péterrel jöttünk, mi ugye nem a híres sorozatban játszunk, hanem mi a médiában szintén más körökben mozgunk, és egyébként meg 3 éves korunk óta szinkronizálunk és színészkedünk, színházban játszunk. Be szeretném mutatni kolléganőmet, Rátonyi Krisztinát. Szerintem sokaknak ismerősen csenghet, hiszen a magyar televízió egyik leghíresebb, szabad ezt mondanom, vagy hát nem. Hát de azért most már alakul a molekula, azt gondolom a Balatoni nyárban, illetve a Noé barátai című műsorban, ő az egyik műsorvezető, és hát szerintem nagyon nagy tapsod érdemes, hogy most eljöttünk önökhöz, különböző műzikeleket, retroslágereket, operetteket szeretnénk előadni önöknek az elkövetkezendő 1 órában. Nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha mindenki velünk együtt énekelne, hiszen olyan munkákat hoztunk, amit szerintem mindenki nagyon jól ismer. Igen, én szerintem nem is szaporítanám tovább a szót. Kriszta lesz itt most ennek az 1 órának a háziasszonya. Ő beszél a legjobban közülünk, úgyhogy, és ő koordinálja a legjobban a dolgokat, úgyhogy ha bármi kérdés van, akkor hozzá lehet fordulni. De szerintem nem lesz kérdés, úgyhogy vágjunk is bele, és hát jó szórakozást kívánunk. Szerintem ezt a nótát azért mindenki ismeri, jó hangosan zengen együtt. Legyen a horvát kertben Budán, szombaton este 7:30 után. Kiszól a színkörből a zene, ragyog az édes két szép szeme. Legyen a horvát kertben Budán, szombaton este 7:30 után. Mikor az első csillag kerül, kicsike hová hozzám simul. János legyen, fenn a János hegyen, estére oda várom. Hagy halljam! János nekem, nehogy álmos legyen, mert én azt ki nem állom. Nem a várom a nemzeti nép, ott, ahol a 6-os megáll. Ugye
akkor a műsorunkat, és a továbbiakban is, és ilyen lelkesedést várunk mindenkitől. Lehet velünk együtt táncolni, énekelni, és jó hangosan tapsolni. Úgyhogy köszönjük szépen! S már az első csók után megálltod, de jó lesz itt Óbudán. Ha kijönne ritmusra, akkor mindig azt kéne énekelni, ahol éppen vagyunk. Ezt vezessük be, nem? Jó. Az, de jó lesz itt Tiszalökön, nem? Tehát, szuper, ez így van. Na, majd legközelebbre begyakoroljuk. Illetve a túlcsúsz a helyet lecsó. Lecsó, lecsó és Tiszalökön. Na, jó lesz? Így van. Na, folytatódjék is tovább, van a műsor. Ezt is szerintem mindenki ismeri, Istanbul Hotel Mentor című musical. Istanbul, oh. Csocska szívem, arra váró Isztambul, hogyha este most a fényt vigyünk, mennyi rád a gálét, szép luxus bár, szinte látom már. Sok színes képes nap, aki szobám talál, álmaimban arra járok, minden éjszakán. Ó, Isztambul, téged elfogad a párom úr, s nálam Minden megy nyitékben. Wow!
lehet fél homály, vagy meg fénycsugár. Fél vagy nyár, dalsz vagy ősz, dalsz, dalsz, dalsz. Ez is sütjön ma a fájban a jég, korában ég, dalsz, dalsz, dalsz. Írd a vécét balára. Nem kell a föld rajzot egy kémia. Nem kell más, már csak a csak-csak. Tánc a Dávid, hív a szújt a szét. Ha kér a nap, s'ha eljö az ég, csak, csak-csak. Köszönjük. Nagyon benne vagyok ebben a nagyon vonalban. Nagyon a rosszba vagyunk benne. Majd lássuk egy kis tapsot, kérünk szépen, ha valahogy így. Igen, végül is mehetünk tovább.
nem kell a tüdet. Meg sem tisztelek, ha meditálsz majd Freud felett. A szóján sütikre, csak cukormentes szót teszek. Színpadra lépni, úgyhogy azt gondolom, hogy jó hangosan lehet neki is majd tapsolni. Bizony, ha megérkezik. Így van, úgyhogy mehet is a következő nóta, és utána pedig jöjjön. Szerintem ezt mindenki ismeri, hogy kezeket a magasba, hagyj lássam valahol mégiscsak nyárban, ugye? Nem tapsolnak. Én úgy érzem, hogy nyárban. Azaz! Lányom, szemtelek a zobámban, értés be magam. Nagyon,
kedvesek voltatok, várunk vissza nem sokára benneteket. Hihetetlen aranyosak, és milyen bátrak, ugye? Nagyon durva. Nagyon ügyesek voltatok, gratulálunk. Nos, mi egy picit itt hagyjuk a színpadot, átadjuk Andrisnak, vagy neked, ja, mindegy is.